Először is köszön Úri Húr, hogy eljött hozzánk ide Ajkára, hiszen Rátótól érkezett, ami több mint 120 kilométerre van ide, de a mondani valója fontossága talán indokolja a személyes megjelenését. Néhány nappal ezelőtt elmondom a nézőknek, fölhívott engem azzal, hogy szeretné az ajkai focit olyan útra segíteni, fogalmazunk így, amivel a mostani mélyrepüléséből hamar esetleg néhány héten vagy hónapon belül ki tud jönni, és újra jelentős szerepet tölt be az NB2-ben. Hadd kérdezzem meg rögtön, hogy miért pont Ajka, hiszen ön nem is ajkai, sőt nem is Veszprém megyei. Mert édesapám nekem mindig azt mondta, hogy mindig a gyengébben segítsek. Hát van még gyenge csapat az NB2-ben. Jó, de és akkor ezt megindoklom még úgy, hogy miért, mert a távolság nem olyan messze. Nagy, viszonylag nem hát olyan nem, messze. Is Manchester messze van. Hát igen, de Magyarország viszonylag van, mert nem titok, hogy más csapat is érdeklődik. Az ön módszere után, igen. Amiért tulajdonképpen most beszélgetünk, és amiről igazából most ne várnak a nézők leírást, vagy szakmai összefoglalót, mert ön az gyakorlatban szeretné ezt kipróbálni, igen. Vagy kipróbáltatni, olyan társak, akik hajlandóak ezt a módszert hát ha magukévá tenni. Gyakorlatban sikerül, akkor minden tovább. Most milyen jövő elé nézhetne az FC Ajka, mondjuk azt mondná a menedzsment ma, hogy na akkor oké, úrihúr, vágjunk bele, hétfőtől kezdjük a felkészülést az ön elgondolásai alapján. Tehát mit tudna ígérni? Hát a lényeg ennek az, hogy megváltozik minden. A gondolkodás, a játékosok hozzáállása, a tudása, mert nekem az az alap elvem, hogy tudás nélkül nem lehet se tervezni. Ez így van. Most más új tudáselemekkel gyarapodnák a játékosok, vagy a meglevő tudásukat rendezni át egy bizonyos. Nem, mi egész más tudással rendelkeznek. Más tudás. Igen. Ez mire terjedne ki a taktikai elképzelésekre, vagy egymásra való figyelésre? Inkább a technikai. Technikára? Igen. Meg főleg a gondolkodás, a éles láthatású gondolkodás nélkül labdarúgás nem létezik. Most én kérdeztem az első beszélgetésünkkor, hogy hol próbálta már ki ezt a módszert, milyen háttere van, mivel tudja bizonyítani, igazolni, hogy hát ennek van. Bizonyítani nem tudom, mert tudni, hogy ennek nincs nyoma. Én tartalakit katonatiszt voltam, aztán az ezred parancsnok, az régi fotista havarom lett, vagy élet volt, aztán hát ott belevágtunk, hogy és honnan jött magának ez a gondolat, hogy újat tud adni a focihoz, amihez azért már több mint egy évszázados sport? Azért, mert az elméletem, vagy az elvem, hogyha én valamit meg tudok csinálni jól, azt meg tudom csinálni jobban is. Mindig arra törekedtem, mindig a precízségre, a szakmámból kifolyólag fogtechnikus voltam, ott nem lehetett pancseru dolgozni, ott mindig újat előrelép, mindig fejlődni. Nyilván ez a személyiségében gyökerezik ez a szándék, de visszakanyarodnék az előző egyik kérdésemre, hogy mit tudna ígérni, hogy az Ajka mondjuk szezon végére dobogós helyen végez? Vagy milyen kilátási lennének, ha alkalmaznák ezt? Hát ahogy látom a játékokat, mert nagyon sok mérkőzéseket YouTube-on meg szoktam nézni, ezzel a játékokkal nem nagy reményük van, hogy bent maradnak az NB2-be. És nagy valószínűséggel meg lehetne ezt oldani, hogy bent maradnak. Hogy bent maradnak? Igen. Hát mondjuk ezt... Az sok pontot kell még gyűjteni. Lehet, hogy így is meg tudják oldani, de mi hát az nem az nem eredmény most. Milyen az átütő javaslat, amire azt mondják a szakvezetők, hogy ja, hát ilyenre tényleg nem gondoltunk. Hát nézze, én mivel ígérni nem tudok olyat, hogy most, mit tudom én, a negyedik helyen végez az NB2-ben, az a játékosoktól függ, hogy mennyire befogadó. Azt kell, varázsló kéne hozzá, vagy igen, befogadó képessége az új játékra, mert ezzel a játékkal
nincs esély. Egy kockázatot jelentene szerintem, ha a szezon közben ilyen átállás történne, mert ha nem jön be, akkor mondjuk puf, ki is eshetnek. De hát a jelenlegi... Most mekkora remény van arra, hogy most bejön? Mert jelenleg nem arra mutatnak. Hogy ezzel a játékkal, mert tulajdonképpen én azt tapasztalom Magyarországon, ez a edzőkeringő, ez sehova nem vezet. Hiába cserélik le az edzőt, lehet, hogy jobban tud üvöltözni a játékosokkal, vagy szigorú, valami eredményt elér, de az nem fejlődés. Itt fejlődni kéne ezzel a megoldással, amit én ajánlanék, ezzel nem csak a Ajka nyerne. Az egész magyar labdarúgás. Gondolja, hogy felfigyelnek az Ajka eredményekre? Biztos. De most megint megkérdezem, hogy miért pont Ajka, mert az oké, hogy a gyengén kell segíteni, de... Mondom, csak azért, mert nincs olyan messze. Nincs távol. Nincs messze. Zalaegerszegen jó megy a csapat, most nem tudom. Nem tudom. Én csak katona csapatot... Ő Vas megyéből jött, ugye? Igen, én csak katona csapatot. Tehát a szombathelyi haladásra jó tudom, az is MB2-es? MB2-es, igen. Jó, miért nem náluk? Ő nekik megvan a filozófiájuk, ők mindenhol ezt mondják nekem, hogy elzárkóznak. Uh-huh. Azt mondják, hogy ő nekik megvannak a szakembereik, meg így, én már voltam más csapatnál, aztán mindent tudunk, megvan mindenünk, szakemberünk. Most ebből nem gondolja, hogy taktikát kéne váltani? Tehát nem puf neki az ajtónak egyből, hanem először kopogtatni, úgy értem, hogy mondjuk egy kölyök csapatot. Hát én szívesen megpróbálom menedzselni azt. És fölvinni a saját szintjén a legjobbak igen. közé. És akkor azt mondaná, hogy tessék, itt van az eredmény. 5 éve 20-dikok, most meg másodikok lettek, vagy ilyen. Kicsi eredmény, de arra jó lenne szerintem, hogy felfigyeljenek erre a dolgokra. Hát ilyen, ott még kevés eredmény lenne, mert a gyerekek még nagyon kezdetlegesen tudják a focit. Tehát nincsenek annak a szellemi, kognitív képességnek a birtokában, amivel az ön módszerét alkalmazni lehetne. Én változatlan azon vagyok, hogy ez kockázatot jelentene, igen. de mondjon már valamit, ami meggyőzően hat, hogy most igenis Ajkán ezt a módszert kéne mostantól alkalmazni. Azon ki, hogy megígéri, hogy hát jobb lesz a csapat. Hát, hogyan lehet ezt alátámasztani? Hát én mindenhol az a probléma, hogy nem nyílhatok meg, nem mondhatok, mert akkor elárulom a... Ezt ő nem akarja leírni, ezt már elmondta korábban a módszer lényegét, nem, hanem ott lesz, akar lenni, MLS is kértem, és személyesen instruálni a játékosokat. Igen, de részt szeretnék venni a fejlődésükbe. Most ez nem működhet úgy, hogy ebben is van némi kockát, hogy a szokásos edzésmódszerek, meg taktikai elképzelések megbeszélése mellett ön egy külön foglalkozást is tartana a játékosoknak? Nem, mert ha jól értem, akkor nem fizikai igénybevételt jelent, hanem szellemi felkészülést. Hát technikailag kellene fejlődni nekik. De hát ezt mindenki tudja, hogy jó az, ha az ember tud 20-at dekázni egy narancsal. Nem, az nem, engem a fülén pörgáti a labdát, az se érdekel. Mit ért technikai fejlődés alatt akkor? Hát csapatjátékban, egyénileg. Az taktika, aha, egyénileg. Hát vannak különböző elméletek, én nem vagyok túlságosan benne ebben a dologban, de tudom, hogy az edzők számos taktikai elemet gyakorolnak, kipróbálnak, ennek van szakirodalma, mi működik, hogyan működik, akkor videókat néznek, felkészülnek az ellenfélből, különböző arra meccsre szóló taktikákat dolgoznak ki, ez vonatkozik mondjuk a cserékre is, igen. és többi. Ehhez képest ő mit tudna még? De hát ezek a megoldások, amiket tetszett mondani, ezek a gyakorlatban nem működnek. Na van, hát akkor igen. Akkor nem lenne itt a csapat. Nézzük. Ja, hogy az Ajkáról beszélünk akkor? Most igen. Mert említett, hogy a magyar labdarúgásban általános rákfenéje ez a edzőkeringő. Hát igen, mert ez tény. És az új edző az nem tudja bizonyítani azt, hogy az a csapat felfejlődik, jobb lesz. Lehet, hogy 3 hét múlva már voltam példa Magyarországon, MB1-es edzőt, köszönték a játékot, tessék. Jött egy másik edző, ő egy darabig parlagon volt, utána visszahívták ahhoz a csapathoz, ahol.
Volt rá példa. Nincs, nincs. Itt is nincs, egy régi edzőt hívtak vissza. Nincs most. Fejlődés. Hát fejlődés nézze, van, de mondjuk a... itt Ajkán például hirtelen, mint a kútbe esett volna minden a nyáron. Tehát egy vereség, vereség. Pedig alkalmasak lennének a srácokra. Biztos, mert megmutatták az elmúlt szezonban, és az olyan sokat nem cserélődött a csapat, hogy alapvetően megváltozzon a játékuk, de mégis itt vagyunk, ahol vagyunk most. Hát igen. Kieső helyeken. Azért jöttem próbálni segít. Mégis mit tud csinálni azon kívül, hogy próbálja a kapcsolatot fölvenni a menedzserekkel, edzőkkel? Ezek szerint ez legtöbbször kudarcba fulladt eddig. Van valami más taktikai megfontolás vagy lépés? Mert mindenhol az van, hogy írjam le, aztán valami szakmai zsűri majd eldönti, hogy tudják-e adaptálni az adott csapatnak. És nem lehet olyan vázatot készíteni, ami alapján meg lehet ítélni, hogy oké, nem teljes leírás, de ez egy jó iránynak tűnik? Én csak a végeredményt tudom mondani. Hát a fociban nagyon fontos a végeredmény. Jobb lesz, sokkal technikásabbak lesznek a gyerekek, sokkal jobban tudnak gondolkodni a pályán, és most azt látom, hogy a csapatokban csak árugdósak a semmibe a labdát, aminek értelme nincsen. A elpasszolt labdának a 90% az ellenféli. A játékosok lihegnek a pálya, hogy megszerezzék. Kicsit vitatkoznék, mert nem minden esetben, tehát ugye tehát a nagy különböző statisztikák készülnek a mérkőzésekről. Hány passz volt, mennyi volt a pontos, mennyi került ellenfélhez, hány falt volt, mennyit futottak, és itt tehát ezerféleképpen fel van térgépezve minden csapat, és ehhez képest ön még, már elnézést, veszi a bátorságot, és azt mondja, ez kevés. Igen, mert biztos vagyok be, hogy az hát a tények igazolják. A tények. Ezzel nehéz vitatkozni, ugye a tények makas dolgok. Igen, tehát, a tényekkel meg nem lehet vitatkozni. Az FC Ajka is ott áll, ahol áll, de hogy ennek az lenne az oka, mert rossz módszerek történik a felkészítés, azt nem tudom meg alátámasztani, mert ugye Jenei Gyula volt még ősszel is a csapat vezetője, vagy vezetőedzője, és hát ugyanaz a Jenei Gyula, aki a harmadik helyre vezérelt az FC Ajkát, hogy akkor valami mégse stíl. Tanástalan az ember. De valami mégse. Igen, valami törés állt be, az biztos, de nem vagyok abban biztos, hogy ezt egy új módszerrel, egy teljesen más oldalról megközelítve lehetne orvosolni, mert a módszer megvolt, a valami ott volt a rendszerben, ami most kudarcot hallott. De hogy mi ez? Nézd, az a... Én nem tudom, hogy a játékosok hiányossága, de óriási hiba százalékkal játszanak. Az biztos, hogy előfordul, és ez, sőt, két és meccse egy és ez... Most mondjam azt, hogy a tudatlanság miatt van. Most ön focizott, én... ugye? Igen. Látom, bár is a lába is olyan formája, mint a Schlosser. Ja, Garincsának hívtad. Garincsának, jó, oké. És lehet, hogy akkor tudja azt, hogyha egy játékos megkapja a labdát a pályán, akkor először is vagy megtámadják, és föl se tud nézni, szabadulni kell tőle a labdától, vagy pedig elrúgja valahová, amit látott, hogy oda jól lenne, de közben változott a helyzet. Tehát nem van egyszerű ez, hogy egy játékos pontosan azt végrehajtja, amit mond egy edző, mert a játék gyakorlata az néha más. Sodró lendületű. Elég egy taktikai utasítást betartani, ugye, hogy igen, a három ember így és így helyezkedik, ebben a szituációban, ennyien oda megy a labda. De azt nem lehet lejátszani ilyen mágnes táblán. Ön akkor az egyéni teljesítményekre akarja kiegyezni ezt a dolgot? Mármint, hogy a... Mindenképp. A labda birtoklás sa jelentse egy döntési folyamatot, hogy mit csinál utána az ember. Nézze, merre fut, merre rúgja? Hát igen, mert azt mondom, azon a mágnestáblán hiába játssza le, az a valóságban nem fog megvalósulni. Azt én sem szoktam érteni. Az kizárt dolog. De akár lehet kosárlabda, akármi. De ezek ragaszkodnak hozzá, hogy lerajzolják. Én, ez tök fölösleges. Különböző mozdulatsorokat. Mert az a, nincs előbbre. Az a helyzet, hogy egy csapatnak nem megy a
szakér, mondjuk így. Igen. Akkor ott bajok vannak. Az biztos. Akkor abban biztos egyetértünk, hogy változtatni kell. Ez is biztos. Na most a változtatást csak akkor lehet, az nem elégséges az a változtatás, hogy elküldöm az edzőt, aztán. Hát igen. Az gyakorlat igazolja. Ez nem jön be. Lehet kivétel. Látványos, de nem. Lehet biztos, kivétel, de hoz, igen. Nem. Oda tudás kell. Ha nincs tudás, hiába tervezek. Ez hát soha nem fog megvalósulni. Soha. A tudás az edző. Az technikai tudás. Technikai tudásának kell lenni a játékosnak. Ez azt jelenti, hogy a kicsiknek kéne kezdeni, nem igazán? Ne, nagyokat is. Én se kicsi koromban. Én is csak cselezettem össze-vissza. Megcsontosodott felnőtt labdarúgókat is? Igen. Más személyekre? Igen. Hát én nem mondom, hogy azt 100%-ig nem merem kijelenteni, hogy minden játékos erre alkalmas lesz. De az ő már biztos. És honnan tud erről meggyőződni, a játékokat látva, vagy hát, hogyan tudja az eredményt? Hát először is felmérem, hogy mit tud. Mit tud a... Igen, hát mondjuk ez meg is szokott történni szerintem. Igen, és utána hát, megtanítjuk őket arra, ami kell ahhoz, hogy de megmutatja, vagy olyan, elmondja? De elmondom. Az edzőnek, ha ő köti azt, hogy én nem szólhatok bele, akkor az edzőnek mondom már, és ha véleményezi, akkor lehet alkalmazni. Uh-huh. Most kicsiben el lehetne kezdeni, hogy tegyük fel, persze ez azért eléggé merész feltételezés, hogy lesz egy edző, aki mellé leülhet a kis padra, és a edzésen mondjuk elmondhatja a véleményét. Hát, ebbe belemegy? Közösen kell nekünk akkor dolgozni. Azt szeretnék megvalósítani. Jó, de a felelősséget nyilván az edző, vezető vállalja. Igen. A játékért. Tudná úgy segíteni az ő munkáját mondjuk, ha talál erre alkalmas alanyt, hogy együtt tartanak egy edzést? Hát én edzőt tudok-e én olyat keresni? Igen, hogy el tudja ezt képzelni, ezt a szituációt, hát, hogy az ön részéről, hogy odaül a kispadra, és mikor a vezető edző azt mondja, hogy nem jó, ne fuss el a bal szélen annyit, mert látod, hogy ott erős az ellenfél, játsszál középre. Ilyeneket mondana, vagy? Hát nem. Azt mondta, hogy nem, erőtessük a bal oldalt, mert itt egyszer át fog ütni. Hát megbeszélnünk mindent, hogy mit fogad elő. Hát gondolom, ha befogadó, akkor egyetért vele. Most ön egyénileg elbeszélgetne a játékosokkal, jól értettem? Hát mindenképp. A korábbiakat? És miket kérdezett tőlük? Nem akar a módszerét ellopni, de... Nézze, az az igazság, hogy senkinek nincs joga emberi méltóságában megbántani a másikat. Ez így van. Én soha nem üvöltöznék senkivel. Uh-huh. Én a legemberségesebb kapcsolatot alakítottam ki. Jó, meg ez a dolog pszichológiai oldal, de tartalmilag mivel kínálná meg a játékosokat, hogy menj haza, mert neked úgyse lesz jövőd, vagy nincs jövőd ebben a csapatban? Nem, hát abban én nem döntöm. Nem dönthetnék, én nem dönthetnék. De mit tanácsol a játékosnak? Hát hogy... az az adott szituáció majd. Aha. De ilyen, hogy is mondjam, szűkszavúan nyilatkozna, vagy mondana bármit is a futballistáknak, akkor hát lehet... Hát nekik nem így beszél. Lehet, nekik... Ők tudnának, miről van szó. Így most... Persze, nyilván én nem vagyok egy focista, tehát nem, de most nem is nem az a szituáció, hogy most egy meccs előtt állunk, és ön elmondja, hogy mit szeretne, vagy mit gondol el. Ezért nehéz. Nekem a Knézianő mondta az öreg, hogy nehéz lesz, mert ezek olyan megcsontosodott tökfejűek, azt mondta. Jó, hát mondjuk így, hogy tökfejűek, de nyilván éveket ölnek bele abba, hogy megszerezzék azt a tudást, amit ők át akarnak adni, tehát különböző kategóriájú edzők vannak. Igen, igen. Kvázi akadémiai szinten tanulják a szakmát, mert ez is egy szakma, és ehhez képest jön valaki, Rátót Róma, elnézést is, megmondja nekik a tutit, hogy eddig mit nem csináltak jól? Hát valahogy a gyakorlat ezt igazolja. Ja, mert
Azt mindenki tudja, hogy vannak helyzetek, meg játékok, meg meccsek, amikor tényleg mindenki rúg minden felé, de hát azok által fegyelmezetlen játékosok, és legtöbbnyire érvényesülnek azok a taktikai utasítások, amiket az edzők begyakoroltatnak velük. Hát... Ezen nehéz, ennél nehéz többet mondani szerintem egy csapat játékáról, játékához, mint hogy felkészülünk a különböző szituációkra, pontrugásokra, leszállításra, akár mitől függ, hogy az ellenfél milyen taktikával játszik, és hát próbálunk ellene tenni, vagy elébe menni ezeknek a dolgoknak. Tehát abból lehet építkezni, ami van. A játékszabályok maradnak, hát persze, az ön elképzelésében hát, is. Én nem tudom megváltoztatni. Mert, tehát ugyanazok persze, a szabályok érvényesülnek, és mégis azt mondja, hogy átütő sikert tudna elérni ebben a szituációban. Hát ez nem fejlődés. Nézd, én csak azt tudom mondani, hogy azt hiszem a telefonban mondtam, hogy genetikailag ugyanazok a génjeink vannak, mint itt a Kárpát-medencében mindenkinek. Igen. Ők miért jobbak? Hát a szomszéd, akik nem tudtak focizni, magyarok tanították őket szinte. Azok jó, leiskoláznak bennünket. Mondjuk most megvertük a szerveket. Hát, megvertük jó. A bulgárokat. Hát az olyan két esélyes, esetleges ez. Megvertük a montenegróiakat. Na de azt tegyük hozzá, hogy a válogatottunk az egy más. Az igaz, hogy Magyarországon játszó labdarúgó nem sok van. Magyarország, igen, ezek mind külföldön ballérozódnak, és ott egész más a futball. Apropó, a Puskás Akadémiánál nem próbálkozott véletlenül? Hát az echte magyar alapítású, magyar adófizetők nem. Pénzéből tartják fönn, és azt hiszem valami egy vagy két játékosuk van magyar is. Most viccelek persze, de elég sok külföldi játékos. Ja, nem próbáltam. Nem próbáltam. Én először Szombathelyen próbáltam. Ott is van akadémia, ugye? Hát igen, de olyanok. Király Gábor akadémiája. Van, meg a Illés Béla. Az Illés Béla, igen. De az unokám az ott pallérozódott. És ők se vevők az ön módszerére? Én személyesen a Bélával is beszéltem. Aha, és mit mondod? Hát nem, ők megvan a saját kizben. Ők nem engednek senkit, tudom. Hát én bizonyos szempontból meg tudom érteni ezt. Én is értem. Mert hogy nézne az ki már elnézést, ez egy kockázat. Hát az. Hogyha valaki jön és azt mond, hisz neki, és mégse jönnek az eredmények, akkor csak neki kell elvinni a balhét. Nem jött be. Tehát ez önnek hát, mondjuk egy esemény, de neki meg egy egzisztenciális kérdés lehet. De semmi bizonyíték, vagy biztosíték nincs arra, hogy az, aki edzőt visznek oda, annak azzal bejön. Most azt nagyon sokan tudják, amiket ön mondott, meg ilyen vélemények vannak, hogyha ez így nem színvonal, meg csak elrugdossák a labdát, meg ezért, de a megoldást kevesen de teszek. De én velük szemben azt is tudom a megoldást, hogy mit kell csinálni. Bármelyik csapatnál ez... Nézze, én nem véletlenül veszem a bátorságot, de mégis hülyét csinálnak bennem sok helyen. De tudom, ezt tudom, mert én kipróbáltam először saját magamon. Lehet fejlődni mindig. Ez nem igaz, hogy csak gyerekkorban. Hát de hát erre mennek ki az edzések, hogy fejlesszék a játékos. De mindig ugyanazt edzik a meccsen, a mérkőzéseken ugyanazt játsszák. Elszaladsz a szélen, beíveled. Ez a foci? Ne, ennél sokkal jobb foci is van. Például a külföldi mérkőzésekről mi a véleménye? Hát, mondjuk Európa ligában, vagy a tetszik, nekem sok csapat tetszik. Európa kupájában. Sok csapat. És ők is fejlődhetnének valamit? Vagy ők már elérték azt a szintet a hagyományos módszerekkel, amit elérték? Hát nézze, én a Messinek biztos nem tudnék újat mondani. Mert ő mindent tud, amit én mondanék neki. És egy ajkai srácot föl tudna hozni Messi szintjére? Hát azt én nem tudom. Ez butaság lenne, én azt mondanám, hogy igen. Hát akkor ezt más is el tudja mondani, hogy hát az igaz, de ő nem tudja megvalósítani. Fejlődhetnek a srácok, de hát de nem lesz belőlük egy Neymar vagy egy... Igen, de ő nem tudja megvalósítani. Aha. Hogy jobb legyen az ajka, mert én ebben biztos vagyok, hogy sokkal jobb eredményt érnének el. Mert ezt játszak, ezt a labdarúgást, akkor... Milyen alapvető hibákat lát, anélkül, hogy a javításukról szót ejtenénk, tehát az ön módszeréről. Mondjuk mi az, amiben az ajka
mint olyan csapat gyengén szerepel mostában, azt mondja, nézi a mérkőzéseiket. Hát tulajdonképpen saját magukat fárasszák ki. Fölöslegesen futnak? Fölösleges. Az energiájuk nagy részét teljesen fölöslegesen pazarolják. A gondolkodás, ez a legfontosabb. Hát okosabban kell mozogni a pályán. Helyezkedni se tudnak. Helyezkedni. Aztán mondom, ez fontos. Most ezek mind olyan fogalmak, amiket szerintem ismernek az edzők is. De ezt egybe rakva. Ez eredményt fog. Úgy az igazi, ha minden elemében tökéletes, ugye? Nyilván. Ez egy rendszer. Hát igen. Amit követni kellene, de ehhez mi folyik? Toldozás-fordozás. Igen. És egy-egy dolgot kijavítanak, de a többi meg közben... Hát én most is csak azt mondom, hogy a tények ezt igazolják. Most hiába van annak az edzőnek akármilyen tárva vagy elképzelése. Na jó, vannak rosszabb még és jobb szerepel, csapatok. Nem szerepel jó. De például ott van Ferencváros. Hát azt említsük. Szárádváros az nem magyar csapat. Jó, azt de említsük. Fociznak, focistákból áll. Hát igen. Genetikailag más összetétel. Ne nem Kárpát-medencei. Ne haragudjon. Dénállományra ennek. Ne haragudjon. Én láttam olyan magyar kupa mérkőzést, kettőt is, egy Dózsa esetében fordult elő, meg a Fradiba, hogy... Egyetlen egy játékosuk volt magyar a kapus. Hát igen, régebben mondjuk szigorú szabályok voltak, tehát azt hiszem valamikor gyerekkoromban három idegen légiós lehetett egy NB1-es csapatban, most már nincs olyan. Most ugye, mivel szabad munkaerő vándorlás van Európában, az EU-ban. Nincsenek korlátok. Jöhet, aki akar. De most a Fradinak van annyi pénze, hogy ő megvásárolja. Nem a legjobb játékosokat. Magyarországon ott, még... Ott van a Paks. Ha már itt tartunk, ugye csak magyar játékosok vannak benne. Hát igen, az ügyes is. Bognár, ugye? Gyuri, az igen. Nagyon ügyes. Ügyes. Ő az ő munkán tudna javítani esetleg? Hát a csapatán mindenképpen. Még az övén. Biztos. Uh-huh. Mert azért sok nagy hiba lehet, vagy százalékkal játszanak ők is. Most akkor összefoglalásképpen mi az, amit ön el tudna érni egy futballcsapatnál, mondjuk az FC Ajkánál, ha szabad kezet kapna? Hát először is arra azt kellene elérni, hogy bent maradjon az NB2-be. Jó, de hát mondjuk és akkor... kis szerencse még bennmaradhat. Hát, az nagy szerencse kellene. Nagy szerencse, jó, hát ezt másképp látja. Igen. Hát, tehát garantálna a bennmaradást, hogy elindul egy fejlődési pályán? Én azt mondom, hogy nagy eséllyel bennmaradna. Nagy eséllyel.